Köszönöm a meghívást. Én a magyar filmtörténettel foglalkozom, és ezen belül főleg az egyetemi óráimon érintem a magyar film holokauszt ábrázolását, úgyhogy nem annyira egy bizonyos témában mélyednék el, hanem egy áttekintést szeretnék adni a magyar filmtörténet holokauszt reprezentációjáról. Ennek talán azért is van haszna, mert ahogy láttam a Filmmaraton programjában, az itt majd említett filmek közül jó néhány szerepel is. És az előadásom második felében pedig egy filmre szeretnék kitérni, mert hogy úgy gondolom, hogy a magyar filmtörténetben a holokauszt reprezentációja amiatt is igen izgalmas dolog, hogy nem pusztán a tárgyában, témájában beszél a zsidó sorsról, vagy a magyar zsidóságot érintő holokausztról, soáról, hanem a filmjeink egy része formanyelvileg, a formai kifejezési eszközök szempontjából is nagyon izgalmas módon gondolkodik annak a művészetelméleti kérdésnek a miben létéről, hogy ábrázolható-e egyáltalán a holokauszt, és hogyha igen, akkor miként. Tehát ilyen értelemben is talán a magyar filmtörténet ehhez a nagyon összetett és nagyon sokféle művészetben zajló dialógushoz hozzá tud járulni, és ennek a megvilágítására szeretnék majd egy példára kicsit részletesebben is kitérni, amelynek az ábrázolási módja számomra legalábbis nagyon, nagyon sokat mondó és meggyőző. Lényegében a korpusz, ha nem is a teljesség igényével, tehát nyilván nem mindegyik filmet említem itt, inkább azt szeretném ebben felmutatni, hogy mennyire átfogó módon van lényegében a 45 utáni időszaktól kezdve jelen a magyar film történetében ez a tematika. A dokumentumfilmekben ez biztos, hogy egy sokkal nagyobb korpusz, hiszen főleg 89 után, a rendszerváltás után nagyon sok film készült ebben a témakörben. De itt is figyelemre méltó, hogy már a 60-as években születik egy egészestés dokumentumfilm, mint egészestés dokumentumfilm is ritkaság volt ez abban az időszakban. Ez Nádasi Lászlónak az Éva című filmje, amely szerepel a Filmmaraton programjában is. Tehát ez önmagában kifejezi azt, hogy a magyar filmesek igyekeztek feldolgozni ezt a kérdéskört. Hozzá kell ehhez tenni, az is talán kevéssé tudott, hogy ugyanakkor a holokauszt témája a Kádár korszakban, az államszocialista korszakban, és főleg 56 után a Kádár rezsimben érzékeny téma volt. Ha nem is betiltott, de érzékeny téma volt, inkább azt szerette a hivatalos kultúrpolitika, hogyha ezzel a kérdéskörrel, a zsidó sorssal, holokauszttal kevésbé vagy nem foglalkoznak az alkotók. Ebből a dokumentumfilm listából még amit ki szeretnék emelni, ez is egy egészen különleges és megint csak formanyelvileg is izgalmas vállalkozás, az Jancsó Miklósnak a rövidfilm sorozata, a Jelenlét című, a második tétel a sorban, amikor is a rendező több év kihagyással tér vissza ugyanarra a helyszínre, egy Olaszliszka nevű faluba, ahol voltaképpen az ottani zsinagógának, illetve a temetőnek az éppen aktuális létét dokumentálja, amely egyre inkább a pusztulás felé halad. Lényegében nincs narráció, nincs inzert ebben a filmben, tehát nem egy ismeretterjesztő jellegű film, hanem a pusztulás képeivel tudja megmutatni a zsidó sors, illetve a holokauszt emlékezetét. Nagyon sokfajta filmről beszélünk, itt a korábbi előadásban szóba került Forgács Péter neve, ugye az Örvény című filmje az inkább egy experimentális jellegű dokumentumfilm, és amatőr tekercsekből építkezik. A másik, amit érdemes kiemelni a dokumentarista anyagból, hogy alapvetően egyfajta traumafeldolgozásként, illetve újrajátszásként mutatják be a zsidó sorsot. Itt főleg az újrajátszás különböző változatai nagyon izgalmasak, ebből is egy filmet hadd emeljek ki, ami, ha nem tévedek, szintén szerepel a programban, ez Gazdag Gyulának a Társas utazás című filmje, egy egészen különleges megközelítési mód, egy hivatalos programként társas utazást szerveznek Auschwitzba, és ebbe Auschwitz túlélők jelentkeznek, és egy ilyen buszúton keresik föl az egykori haláltábort, és szembesülnek az emlékeikkel, nagyon megrendítő alkotásról van szó.
Ha áttérünk a játékfilmekre, és ezt egy picit részletesebben szeretném ilyen nagy vonalakban bemutatni, ott egyfelől nagyon sok olyan film van, amely még nem igazán, nem közvetlenül a holokausztot érinti, hanem a zsidó sorsot a 20. században, tehát akár tágabb összefüggésben, és ebben szintén nagyon érzékeny kérdések is megfogalmazódnak, ilyen például a zsidó asszimiláció kérdésköre, amely tudjuk, hogy a 19. század végén, 20. század elején egy nagyon sokakat érintő, meghatározó és abszolút egy progresszív folyamat volt, és hát ami azután jön, a két világháború közötti korszakban, és aztán majd a zsidó törvényekkel és a holokauszttal, ennek az asszimilációnak hát voltaképpeni értelmét nagyon drámai módon megkérdőjelezi. Nagyon jól ismert, neves filmek is szerepelnek ebben a listában, és itt is az elsőt azért hadd emeljem ki, mert 1954, tehát alig 10 évvel a második világháború vége, illetve a holokauszt után már készül egy munka, amely nem holokausztfilm, de minden esetre a zsidó sorsot először érinti. Ezen filmek sorában sok olyan alkotás is van, és nyilván ez összefüggésben hozható azzal, hogy itt nem igazán a holokauszt ábrázolásának a művészetelméleti problémája jelenik meg, amely inkább a mitkált művészfilm körébe tartozik, tehát formanyelvileg nem feltétlenül radikális munkák, hanem inkább egy hagyományosabb hollywoodi típusú elbeszélésmóddal jelenítik meg történelmi filmként, kosztümös történelmi filmként ezt az időszakot. Egy következő filmcsoport ebben akár csak a dokumentumfilmek többségében a traumafeldolgozás, illetve az újrajátszás kaphat szerepet. Ez már közelebb áll ahhoz a kérdéskörhöz is, hogy miképpen és hogyan ábrázolható a holokauszt. Itt is vannak olyan filmek, amelyek egészen különlegesek, megint az első a sorban Fábry Zoltánnak az Utószezon című munkája, amely egyfelől a lelkiismeret kérdésével foglalkozik, tehát azzal, hogy valaki szembenéz egy adott esetben egy szinte véletlenül kiejtett szócska miatti lelkiismeret furdalással, ami miatt a főnökeit gázkamrába küldték 44-ben, és ugyanakkor az Utószezon című film azért is rendkívül izgalmas, mert ez a munka valóban a holokauszt ábrázolás tekintetében művészetelméletileg is egy bátor vállalkozás, ugyanis a lehető legsúlyosabb módon az epicentrumába lép be a holokauszt világának, ez pedig a gázkamra, stilizált jelenetben, tehát lényegében egy rémálom szekvenciában, stilizált módon, de egy ilyen képsor is bekerült a filmbe, amely tehát olyan miről tudósít, amiről voltaképpen nem lehet tudásunk, nem lehet fogalmunk. A második a sorban még ezt hadd emeljem ki, Erdély Miklósnak a Verzió című filmjét. Ez egy kísérleti film, joghiány nevezzük így, tehát nem egy hagyományos egész estés játékfilm, a Balázs Béla stúdióban készült, ahol szintén nagyon izgalmas módon merül fel az újrajátszásnak a kérdésköre. Nem közvetlenül holokauszt filmről van szó, ez egy korábbi magyar hírhedett ügyről, a tiszaeszlári ügyről szól még a 19. század végén, de természetesen a film elkészítésének ideje miatt nagyon erős az áthallás, tehát vonatkoztatható már a holokauszt tapasztalatára is ez a munka. És hát látható, hogy néhány évvel ezelőtt készült Mundruczó Kornélnak az Evolúció című filmje, tehát itt is nagyon széles az ív, korai időszaktól egészen gyakorlatilag a jelenig találunk filmeket, amelyek ebbe a körbe tartoznak. Külön izgalmas szempontja a holokauszt ábrázolásnak az, amikor a gyermek nézőpontjából láttatják az eseményeket. Ezzel kapcsolatban is találunk filmeket. Jeles Andrásnak a Senki földje című munkája az különösen emlékezetes alkotás, és természetesen ide sorolható Kertész Imre regényének, a Sorstalanságnak az adaptációja is. A gyerek szempont, hogy miért fontos, Heller Ágnes írja egy tanulmányában, hogy azért fontos, vagy azért érdekes a holokauszt ábrázolásban a gyermek szempontja, mert olyasmit mond el, ami a gyermek számára elképzelhetetlen,
csak úgy, ahogy mindenki számára elképzelhetetlen. Tehát ez a nézőpont, ez tulajdonképpen a felfoghatatlan holokausztnak a botrányát tudja ezen a módon megjeleníteni. Túl azon természetesen ez egy közvetlenebb hatás, hogy a gyermeki sors, az áldozati sors, az ha lehet még megrendítőbb, akkor, amikor ők az áldozatai ugyebár a holokausznak. És még egy talán kevesebb filmet eredményező megközelítési mód, amit szintén nagyon fontosnak tartok, ez pedig az eljárás, és itt kifejezetten már egy filmnyelvi eljárásról beszélhetünk, amikor tulajdonképpen úgymond a hiány alakzatával dolgozik az alkotó. Tehát oly módon mutatja meg a megmutathatatlant, hogy nem mutat semmit, vagy pontosabban a semmit, ezt a hiányt mutatja meg a film, és ebben a hiányban képződik meg az, ami tehát legalábbis bizonyos művészetelméleti megfontolásokból ábrázolhatatlan. Ezt szokták mondani, hogy a holokauszt ábrázolásában az egyik lehetőség az a stilizáció, erre említettem az utószezont, a másik lehetőség pedig ez, amikor valamilyen módon nem mutatjuk meg, amit nem lehet megmutatni, és pont ennek a felmutatása érzékelteti ezt a hiányt. E tekintetben talán ide sorolható a Nemes Jeles Lászlónak a néhány évvel ezelőtti, ugye nagyon nagy sikert aratott Saul fia című filmje, ahol egy arcra koncentrálunk, és tulajdonképpen a háttérben, a közegben, hangban, a homály zónájában, úgymond a főszereplő mögött idéződik meg, képződik meg valamilyen módon a holokauszt botránya, inkább a néző tudatában, mint vizuális tapasztalatként. A másik, és ez az a film, amivel egy picit részletesebben szeretnék foglalkozni, egy elég korai alkotás, Máriási Félixnek a Budapesti tavasz című filmje, 1955-ből. Ebből szeretnék egy részletet megmutatni azzal a céllal, hogy úgymond a hiány alakzatát miképpen valósíthatja meg egy film. Hozzátartozik, és lehet, hogy ez egy kicsit, tehát ilyen szempontból nem a legjobb választás volt, hogy voltaképpen itt nem a holokausznak az ábrázolása történik olyan módon, hogy koncentrációs táborban vagyunk, gázkamrát, és ezt a közeget látjuk, hanem a zsidóüldözésnek a budapesti, magyarországi történelmi eseményét mutatja be a film, a nyilas terrort, amikor ilyen értelemben természetesen ez a holokauszthoz tartozó sajnálatos eseménysor, tehát kivégzés történik, de nem gázkamrában, hanem a Dunaparton, a Dunába lőtték a zsidókat. Ez egy történelmi tény, tehát ilyen értelemben ez az ábrázolásmód, ez hiteles. Hogyan oldja meg a rendező, mindjárt látni is fogják, de számomra legalábbis ez lehet, hogy vitatható, de ebben különösen az a megrendítő, hogy a lehető legegyszerűbb filmnyelvi eszközzel valósul meg itt a hiány alakzata, nevezetesen az alkotó a párhuzamos montást alkalmazza. Egyik cselekményszálon látjuk a zsidók felsorakoztatását a Dunaparton, a másik cselekményszálon pedig, ugye a történetben van egy szerelmi szál, és ott a fiú beleszeret ezekben a nehéz napokban egy zsidó lányba, és kétségbe esetten próbálja őt megmenteni, mert egy razia során elvitték a nyilasok. És az ő cselekmény szálán vagyunk, ahogy ő próbál menni a lány után, kijutni a nyilasok fogságából, mert hát ő nem érintett, tehát őt elengedik, és rohan a Dunapartra, és mire kiér a Dunapartra, addigra megtörtént az, ami ábrázolhatatlan. Ennek az ábrázolása nem tabu, mint ahogy a koncentrációs táboré, de mivel az esemény, az a nyilas terror, és ilyen módon voltaképpen a holokausztot példázza, e tekintetben azt gondolom, hogy érvényes lehet erre is, hogy itt az ábrázolhatatlanság jelenik meg azáltal, hogy a párhuzamos montázs segítségével az alkotó mintegy kitakarja, a másik cselekményszálon vagyunk, akkor, amikor konkrétan maguk a gyilkosságok a Dunaparton megtörténnek, és már csak a hiányra érünk vissza, úgymond a film történetében. Úgyhogy nézzük meg ezt a jelenetet a filmből.
cipőt levenni! Gyerünk, gyerünk! Kabátot cipőt levenni! Gyerünk! Vegye meg legalább ezt az írógépet. Na, vadonatúj. Nem kell semmi. Remitron. Jók a betű, ki kell próbálni. Meddig várjak még? Ja. Csajtai testvér, hasonlítsd össze a diák igazolványunkkal. Stimmt. Echt. Menjen, fiam! Legyen ön jó magyar, szeresse, sőt, imádja fajtáját. Kérem a mennyasszonyom. Menjen innen a fenébe! Örüljön, hogy elengedtem! Na, gyerünk! Magának szerencséje van. Miért? Hogy kiengedték. A többiek már jó helyen vannak. Hol vannak? Kétféle értelemben is megjelenik itt a hiánynak az alakzata, egyfelől tehát a párhuzamos montás segítségével, amikor is azt nem látjuk, ami bemutathatatlan, a másik pedig a tárgyakkal, tehát egy konkrét motívummal, hogy csak a ruhák, illetve a cipők emlékeztetnek arra, hogy itt korábban mi történt. Úgy gondolom, ez a film tehát mindössze szintén 10 évvel a holokauszt után formanyelvi tekintetben is egy nagyon, nagyon érvényes ábrázolásmódja a holokauszt botrányának. Nagyon gazdag ennek a filmnek a kontextusa. Az egyik, amely nagyon nyilvánvalóan adódik, az Szabó Istvánnak a Szerelmes filmje. Szabó István Máriási Félix osztályába járt, és talán ő volt a legnagyobb tisztelője az osztályfőnökének, úgyhogy ő a Szerelmes filmben emlékezik, felidézi ezt a jelenetet. Egyrészt az egyik szereplő, egy epizód szereplő gyakorlatilag egy hosszú monológban lényegében ezt az eseménysort mondja el, hogy mi történt vele akkor ott a Dunaparton, és ő túlélte ezt, mert a lövés pillanatában beugrott a Dunába és kiúszott, és így módon megmenekült, és külföldön él, soha nem akar visszatérni a hazájába. És ami még szép ebben a felidézésben, hogy egy flashback jelenet megidézi a nagyon emblematikus dunaparti vasrácsot is, ami az előző, tehát a Máriási Félix filmben is szerepel, tehát ezzel még Szabó István egyértelműbbé teszi ezt az omást. A másik, ami ennek a magyar filmnek a hagyományát felidézi, az egy emlékmű.
Power Gyula és John Togálynak a Cipők a Dunaparton című emlékműve, amely hát voltaképpen magát az eseményt és természetesen magát a filmet is ezen a módon megidézi. Ez az emlékmű éppen itt velünk szemben volna látható a pesti Dunaparton, hogyha a Duna áradása miatt ez most látható volna, úgyhogy sajnos nem tudják megnézni, legfeljebb néhány hét múlva, amikor levonul ez az ár, de ez az emlékmű megvan természetesen, és nagyon sokan látogatják. És talán még egy művészettörténeti párhuzam, itt nyilván nincs közvetlen hatás, nem hiszem, hogy az alkotó ismerni Máriási Félix filmjét, szinte biztosan nem, de nekem erről mindig eszembe jut a Vadjesemben található egyik holokauszt emlékmű, ami szintén a hiányról, az ürességről szól, ezzel az üres, nyitott ajtajú vagonnak a bemutatásával. Arról tehát, hogy ez a hiány miképpen tudja megmutatni azt, amit egyébként a művészet sokak meggyőződése szerint a holokauszt tekintetében nem mutathat meg. Nagyon sokféle módon vállalkozik tehát erre a magyar film. A dokumentumfilm úgy, hogy valóban dokumentum anyagokat reprodukál, de ott is igen gyakoriak az újrajátszások, tehát ahol nem a közvetlen látványként fogalmazódik meg. A játékfilmekben pedig kifejezetten gazdag az a retorikus eljárás sorozat, amit a filmek e tekintetben nyújtani kívánnak. Köszönöm szépen a figyelmet!